A Natura 2000 hálózat létrehozása az Európai Unió természetvédelmi intézkedése, amelynek célja, hogy a gazdálkodási tevékenység fenntartása mellett a kiemelkedő jelentőségű élőhelyeket, valamint a természetvédelmi szempontból értékes fajokat megőrizze. Ennek a hálózatnak részét képezik az ország azon erdei, amelyek természetvédelmi szempontból a legértékesebbek. Bennük olyan növény- és állatfajok élnek, amelyek fokozottabb odafigyelést igényelnek. Az Élet az erdőben projekt épp az ilyen Natura 2000 erdőterületek működését segíti Magyarországon. Az élőerdődíjat a projekt keretében írta ki a WWF Magyarország a Natura 2000 területek legjobb magánerdőgazdálkodói számára. Ezzel olyan példákat emeltek ki, amelyek bizonyítják, hogy erdőgazdálkodás mellett is lehetséges a természeti értékek megőrzése és védelme. Itt lefektetett szabályok vannak, amit betartunk maximálisan. Talán ennek volt a hozomány ez a díj is. Itt, ahol most állunk, ezelőtt 16 évvel, pont ilyen tájt még búzát arattunk. Még akkor nem voltak uniós támogatások, és hát mivel rendkívül gazdaságtalanul lehetett termelni, úgy döntöttünk, hogy a legszélsőségesebb területeket erdővel telepítjük be. Itt vagyunk egy hatalmas nagy füves pusztának a szomszédságában, ahol gyakorlatilag erdő élőhely nincs, de olyan madárfajok, például mint a kerecsensólyom vagy a kékfércse, ezek mind a kettő live-faj, illetve még egyéb sok ragadozó madárfajnak ez bizony táplálékszerzés szempontjából, illetve behúzódás, esetleg fészkelés szempontjából egy stratégiailag nagyon fontos terület. Úgymond a kisebb énekes madarak, a pusztán előforduló madaraknak is költőhely. Ökológiai egész területben vagyunk. Ez a múltnak a elismerése és dicséret, és hát a jövőnek a feladata, hogy ezt megőrizzük, és ahol tudunk rajta többet kihozni, ott hozunk ki belőle többet. Vágni is kell, hogy a gazdasági értékbe, a rönkbe a maximális értéket kihozhassuk, és mindenmet megint tűzifát is jól tudjuk értékesíteni. Másfelől, hogy föl tudjuk hozni az újulatot jól, hiszen ez mindenképpen cél és érdek, hogy ne olyan korba kezdjük el már az öreg erdőt termelni, akkor az újulatot már csak szétbombázni tudjuk, szétverni tudjuk, összetörni tudjuk. Mindemellett ugye azt is meg kell nézni a már előregedett fák esetében, amelyek tele vannak odúval, hosszú repedések, egyebekkel, és láthatóan mondjuk pudvásak és gazdaságilag nem értékesíthetők. Ezeket meg kell hagyni. A fadarazsak, a harkályok, a többiek már kikezdték, és ezek hosszú ideig még nagyon jó fészkelő helyi lesznek azoknak a ökológiai részeknek, amelyek egyébként az erdőnek a természetes védekező képességét biztosítják. A szállásról átállásnak két nagyon fontos kritériumának kell teljesüljön. Egyik az az, hogy jól látható legyen az a tulajdonos számára, hogy megéri átállni. Kettő, hogy legyen egy megfelelő pályázat, ami segít beindítani ezt a folyamatot. Aki kijön az erdőre, a erdőjáró ember, annak, hogy ezt nem kell mondani, de azért itt levegőt venni, meg városba levegőt venni nem egy dolog, meg a természet szeretete, a természet szépsége. Olyan alkotni egy természetben, ahol emberek jól érzik magukat, és akkor kellemesen elfáradnak egy napi séta után, az nagyon hasznos. Mindenki várja a jussát is a saját erdejéből. Úgy érzem, hogy mindenki tisztességgel, amit lehetett, megkapta magáét. Az elmúlt 20 évben most már úgy vagyok ezzel az erdővel, hogy lassan ahhoz, hogy ide jutottunk, hogy ilyen csodát csináltunk, hogy én mondjam, ezzel a parkerdővel. Valahol megállt kell most már végén parancsolni, hogy ez a szépség megmaradjon. Ez érték. Mindenkinek megmarad az értéke. Úgy érzem, hogy 20-25 éven keresztül megkapja a magáét, aztán meglátjuk. Ezeket az erdőket eredetileg vágásos üzemmódba kezelték, ahol azt csinálták, hogy elérte a vágásérettségükort, és akkor kivágták. Utána 100 évig nőtt az erdő, akkor megint kivágták. Tehát lényegében maga az erdő, amivel elkezdjük mondjuk az átalakító üzemmódot, az egy homogén állományú valami. A legfontosabb az, hogy hosszú távban gondolkodunk. Nem az van, hogy megveszünk egy erdőterületet, és akkor abból a rövid távú hasznot maximalizálni, hanem ahogy a természet meg a lehetőségek engedik, úgy próbáljuk meg kezelni az erdőt. Szépen akránként lékekbe gondolkodva folytatjuk a fakitermelést, ami ugye biztosítani fogja a folyamatos erdőborítást. Mi már egyáltalán nem használunk felújítóvágásokat,
tarvágásokat már évtizedek óta nem, és így próbáljuk meg minél természetesebb erdőképet kialakítani. Az elmúlt 15 év alatt az erdőművelési költségeim 90%-kal csökkentek. A lékeket kivéve nincsen folyamatos erdőfelújításom, a lékeknek az ápolása pedig minimális költséggel végrehajtható. A fény hatására a felszabadított fák teremni kezdenek, a lehulló makkokból vagy magokból különböző fajta erdei fáknak a csemetéi nőnek ki. Ahol megfelelő méretű, minőségűnek ítéljük az újulatot, ott még néhány fát kivágunk, és akkor egy ilyen kisebb területű, szabad rész kapunk az erdőben, ahol az erdei fáknak a növekedéséhez megfelelő mennyiségű fényt és életteret biztosítunk. Hogyha a felcseperedő újulatban többféle fát találunk, akkor beszélhetünk az elegyességről. Ez a fajta támogatási rendszer, amely nyitva áll a magánerdő gazdálkodók számára, ez igazándiból egy ajándék, amit az erdőért sokat tenni akaró erdőgazda mindenféleképpen meg kell, hogy ragadjon, és kell, hogy belőle fejlessze az erdőgazdálkodását, fejlessze a tudását, nem csak a saját tudását, hanem a dolgozóinak, a környezetében élő embereknek a tudását és ismereteit, hogy akár az átállás, akár pedig a mindennapi gazdálkodás ez minél hatékonyabban és minél tudatosabban mehessen végbe. Ez a díj, amit most kaptam, ez mindenféleképpen megerősít engem abban, hogy jó irányban haladok, és ebben a szellemben próbálom a munkámat tovább folytatni. Talán mondhatom úgy is, hogy nem csak a magam örömére, hanem az erdő tulajdonosainak a megelégedésére is.